Kedves barátaim, és ezt a legőszintébben mondom, mert így tekintek mindenkire, akivel csak találkozom az életben, és akihez csak bármilyen közöm van, még így ilyen egyoldalúan és látatlanban is. Borzasztóan nehéz elkezdeni ezt a videót. Halkan beszélek, mert a pockok már alszanak, és persze túl van az ember a melón, meg az edzésen, meg mindenen, és fáradt is, de meg amúgy is. Az egész ez nem kell, mondaná az ember, mert minek kell ezzel így szarakodni, de egyszerűen délután óta csak lézengek, mert most értettem meg igazán azt, hogy itt mi történik, és ezt egy óriási idézőjelbe kell tennem, mert végül is persze nem értem. Ez a videó csak azért készítem el, mert egyszerűen hatással van az érzéseimre az, ami 1956-ban történt, vagy 48-ban, vagy Drégelyváránál, vagy Egernél, és sorolhatnám Pozsonynál, blablabla, stb. Nyilván végtelen ez a sor szinte. És egyszerűen nem értem, na ennyit a bevezetőről, nem akarom hosszúra húzni, de tényleg csak így lebegek ebben a tudatban. Délután beszéltem egy nagyon-nagyon foci szakértő barátommal, és onnan indul ez a történet az én lelki káváriám. Nyilván a legtöbben tudjátok, hogy az elmúlt hetekben így is a foci EB volt így fókuszban nálam az Instagram oldalamon így. Sok gondolatot megosztottam az olvasókkal ezzel kapcsolatban, és ezt kihangsúlyoztam több soron, hogy senkinek az örömét nem akarom elvenni, senkinek a szurkolói örömét nem szeretném elvenni, és senkinek ezt a fajta együvé tartozást, és a többi. Bár nyilván, ahogy én elemeztem, én arra jutottam a magam részéről, hogy ez egy olcsó ópium, és hogy ilyen alapokra nem lehet valami fajta nemzettudatot építeni, amit itt sokan említettek. Ezzel együtt én nem rossz májuskodtam, és a jövőben sem fogok. Elfogadom ezt a jelenséget, amit látok, de a mai azon nem nagyon tudok túllépni. Én megkérdeztem a barátomtól, amikor telefonáltunk, így szó-szót követett, és mondom, és mi lett mondom azzal a sráccal, tudod, aki a Híd gyülekezetének a plakátjain volt rajta. És azt mondta, hogy hát, hogy mi lett volna, hát én nem tudom ezeket a neveket, de mondta a nevét, mondta, hogy Gera Zoli, és mondta, hogy hát hogy mi lett volna, hát ő is benne van a válogatottban, és hogy játszott is. És aztán nyilván nem nehéz kitelni, hogy csend lett a telefonnak ezen a végén, próbáltam nem kiejteni a kezemből, és aztán egy fél perc múlva kérdezte a barátom, hogy itt vagy? És mondom, itt vagyok, csak most eljött az a pillanat, amire már tényleg nem tudom, hiszen sok mindent olvastam itt a napok során, sok ezer hozzászólást és gondolatot, hát legfőképpen olyanokat, amik elküldtek ki az anyámba, hogy mit rossz májuskodom itt. De hogyha mondjuk az aradiakra gondolok, akik megkóstolták azt a szellemiséget a lelkükbe, amit az jelent, hogy magyar, és sokan közülük törve a magyart, odaálltak a puskák elé, és lelövették magukat, akkor ez ad tovább még erőt, hogy ezt a videót tényleg végigcsináljam, mert borzasztó nehéz. Szóval én most már, hogy tudom, biztosan, hogy Gera Zoltánnak hívják ezt az embert. Én 100% biztos voltam benne, és úgy éltem az életem, hogy ezek a plakátok, ezek annó megvoltak, és látták az emberek, és akkor így nyilván előtte ezt a patront ő, és akkor így vége lett, gondoltam, tehát hogy ő már így nincs így a fociporondon, mert hogy miért lenne, idézőjelben, költői kérdésként mondom ezt, és nem, ez nem így van. Három barátommal beszéltem azóta, mert próbáltam leellenőrizni az információt,
és mind a három állítja, ettől függetlenül lehet, hogy tévedés, hogy ő valóban a válogatottja a magyar, vagy a tagja a magyar válogatottnak, és persze mind azonnal érezte rajta, meg hát ismernek is, és kezdték mondani, hogy hát ő honnan jön, meg stb. Stb. És már itt ki kell hangsúlyoznom, hogy abszolút nem akarom bántani távolról sem Gera Zolit, egy kicsit sem. Inkább csak el akarom nektek mondani ezt a nem is tudom, ez nem is pusztán fájdalom, ez már tényleg az arra a pontra jutottam, amikor így fölemelem a kezem, és azt mondom, hogy nem, el nem tudok mit mondani. Mert hogy én azért biztos voltam benne, hogy sok ember tudja azt, hogy mi az a híd gyülekezete, vagy sejt róla valamit. Én úgy gondolom, hogy nem nehéz ezt utolérni, ezt a dolgot. Ott van egy komplett tévéadójuk van nekik. Vidám vasárnap, ugye, és akkor ott imádkoznak Izraelért, meg minden szó nem esik a palesztin gyerekeknek a véréről, tízezreknek a véréről, ha csak a gyerekeket vesszük alapul. Videókról, amiben azt láthatjuk, hogy kedvtelésből lődöznek izraeli katonák gyerekekre, és beszámolókból renegált izraeli katonákból, akikben felébred egyfajta erkölcs, egyfajta tisztesség, és elmondják, hogy milyen parancsokat kaptak, és a többi, és a többi. Videókról, amik most egészen frissek, ahogy lelövik az utcán az embereket, ott az izraeli katonák. És még egyszer mondom, mert le akarom rövidíteni ezt az egész történetet. Én mindent megértek, hogy ki honnan jön, hogy a így gyülekezete kit miből emel ki, én ezt megértem. Én, nekem a boxedzőm, mert hogy így ilyen koca boxoló vagyok, ami azt jelenti, hogy ez nem csak egy ilyen izzadós edzés, mert egy egyeneset nem tudok ütni, hát én nem erre születtem. De ő egy fél cigány fiú, a cigányoknak ugye magyar, a magyaroknak cigány, hát egy nagyon pikáns életet kapott ő a jó Istentől. És ővel edzés előtt, meg edzés után a hunokról, meg a szkítákról, meg egriekről, meg ilyenekről szoktunk beszélgetni, úgyhogy ő hozza föl a témát, nem én. És azt gondolom, hogy Gera Zolinak is van internetje. Én azt gondolom a B-közepes rácokról, hogy nagyon nagy történelmi tudással rendelkező fickók vannak köztük. Ez meggyőződésem, és biztos vagyok benne, hogy vagy nem értem az egészet, hogy amikor ott beszélgetnek egymással a játékosok, meg a legelszántabb szurkolók, akkor nem merült ez föl, hogy Gera Zolinak elmesélni, hogy mi volt Pozsonynál, hogy írtották délvidéken a magyart, hogy írtották felvidéken a magyart, hogy mi zajlik most Székelyföldön, meg, vagy akár Izraelbe, vagy nincs internetje, most ez nyilván most így fél viccesen, mert nem olyan vicces, így kérdezem, hogy nem nézi meg a videókat. Nem értem, nem látja a képeket akár Izraelről, vagy a mi történelmünkről. És tökre megértem, hogyha hálás ő valakiknek, akikbe azt látja, hogy őt kiemelték, de tudjuk ezt a fajta, és ez nem csak a híd gyülekezetéről szól, ez egy nyilván egy emberi jelenség. Én nem tartom nemes dolognak azt, hogy egy embert egy függőségből kiemelni és beletuszkolni egy másik könyörtelen lelki függőségbe. Úgyhogy még egyszer mondom, azért videóban írom ezt le, mert nem nagyon működik az interneten az írott szó. Olyan dolgokat adnak a számba, és olyan szándékokat és sugallatokat éreznek, meg vallanak a dolgaim mögé, amiket én ámulva nézek, mert én nem mondtam olyanokat, és nem is sugallok olyanokat én szerintem. De ezt tényleg nem értem, és visszakérdeztem a barátaimnak, mind a háromnak külön-külön a telefonban, nyilván az első után a második kettőnek úgymond már csak teszből. Vagyis mondom, akkor mi van? Tehát amikor a Gera így pályára lép, és még egyszer zárójelben mondom, hogy nem akarom bántani ezt az embert, zárójelbe zárva mondom, amikor így pályára lép, akkor így
valami fújogás van, vagy kivonulnak a szurkolók, vagy mi van? Mert hogy hallottuk Németh Sándort beszélni arról, hogy minden náci, ami kicsit is magyar, hát hányszor hallottuk? Hát nem mondjátok, hogy nem. Hát tudjuk, hogy gyűlölnek mindent, ami magyar. Hát ott van a videókon, meg kell hallgatni. És ez az ember, elmondom harmadszorra is, hogy nem akarom bántani, imádkozom érte, ahogy ennek a videónak vége lesz. De ezrekre, tízezrekre volt hatással azokkal a plakátokkal. Fogalmatok sincs, kedves nézők, mondom ezt alázattal, nekem sincs. Csak azt látom, hogy iskolákat vesz át a Híd gyülekezete. Olyan méretű közösségeik vannak, hogy nem tudom nektek elmondani. Iskolákat, ahol több száz gyerek tanul, számos településen is, és ki tudja már milyen kapcsolat, stb. Most ezt hagyd ne ragozzam. Ehhez odaáll egy ember, akit nem feltétlenül kell ezért bántani, de kérem szépen, itt most valami magyarságról, meg együvé tartozásról, meg ilyenről van szó. És hogyha Dobóra gondolok, vagy Szondira, vagy az 56-osokra, vagy egyszerűen ne. Nézzétek el nekem, ha az aradiakra gondolok, meg kell kérdeznem. Így is kaptam már elég hideget. Meleget nem is olyan sokan, mert nagyon-nagyon kevesen tartanak velem ezen az úton, és én ezt megértem. Tényleg borzasztó sok gyűlölködést és fenyegetést és csúnya gondolatokat kaptam. Ez ezzel jár, amit csinálok. El kell, hogy fogadjam. De meg kell kérdeznem tőletek, hogy vagy akkor írjátok be ez alá a videó alá, mert lehet, hogy a barátaim is le vannak maradva, és akkor semmi az egész, akkor itt kérek elnézést mindenkitől, aki ezt a 12 percet így végig szenvedte. Mert lehet, hogy már Gera Zoli nem is így ül is. De ott volt azokon a plakátokon, ezrek mentek el miatta oda. Hallgatni olyan dolgokat, amiket én idézni se akarok. És benne van az életükben, és ki tudja, mi történik ott velük. Mennyi hídgyűli sztorit tudunk, meghallottunk. Jaj. És ez így belefér. Kérdezem, hogy akikről úgy nagyjából tudunk valamennyit, Attilától kezdve, Zrínyéken át, azokig a 16 éves srácokig ott a Korvin köznél. Ez kinek fért volna bele? Ha lenne ehhez nekem hatalmam, és persze, hogy nincs, hát ki vagyok én ehhez? Én nem kívánom azt, még így képletesen se, hogy akkor holnaptól vonuljatok ki a Gera Zoli pályára lép, mert én biztos vagyok benne, hogyha megnéznénk ott az embereket, jó, egy kis kurvázás, menőmanók, sok pénz, sportkocsi, hogy aki a gyereked életét menti meg a tiédet a sürgősségén, napi 14 órába, hagynem eszközök nélkül, meg a tűzoltó, mikor megy a nagyanyádé, meg ami, hát ismerem őket, hát közt emberek között élek, hát én beszélgetek velük, tudom, hogy miből élnek, ha az, ugye, persze nevezzük életnek, mert megbecsülendő, de ők hősök. De oké, semmi gond, kis sportkocsi, kis buli, jó, férjen bele. Nekem nem fér bele, de én ilyen elfuserát vagyok, férjen bele. Példamutatásnak meg aztán végképp nem fér bele nálam, de most férjen bele. De azért csináltam meg ezt a videót, mert föl kell, hogy tegyem a kezem. Nem akarok Gera Zolinak rosszat, a többieknek se. Biztos kiderülne itt egy kis szientológia, meg egy kis ez az amasz, hogyha úgy megnézegetnénk, hogy kik vannak itt. Mert ez van. Ez a valóság, kedves néző. Nem akarok nekik rosszat, nem akarom senkinek a szurkoló örömét elvenni. De nem bírom ki, hogy ne beszéljünk egy picit a valóságról. Mert erre nem lehet nemzettudatot építeni,
Az én fiam is jön már haza, hogy a Gyugyák milyen jó focista. Focis kártyái vannak, értitek? Ezt most viccesen mondom, mert én magam is a mi rendezvényeinken szeretek focizni. Gyerekként is szerettem focizni. A bőrt azt szerettem rúgni. Én azt a maffiát nem szeretem, ami az egész mögött áll. És ezért nem értettem soha, hogy az emberek miért nem bojkottálják, miért nem konganak a stadionok, és akkor kellene, hogy változtassanak, de nem. Nyilván gyengék az emberek. De hogy jön az a zente is, és akkor mondja, hogy Gyugyák, meg mit tudom én, és ne képzeljétek azt, de szerintem, aki ezt a videót eddig megnézte, az biztos vagyok benne, még ha utál is engem, még akkor is érzi azt, hogy nem kezdem el neki mondani, hogy hát így meg úgy, mert nem. Mosolygok vele együtt, mondom, hogy jaj, de jó, és aztán lehet, hogy kimegyünk, rúgunk egy párat. Szereti a focit. És Gyugyákot is, nem, tényleg nem is tudok semmit az egészről, én nekem csak a Google van ilyen dolgokban, beírtam, mert itt van az a nem lehet tudni, hogy mennyi. Én csak Márainak a regényeiből, illetve az életrajzi művéből tudom ezeket a dolgokat, ahogy ő leírja azt, amikor jönnek az orosz katonák, és akkor ahogy erőszakolják a nőket, és a többi, és a többi. És persze ezzel együtt árnyalni kell, hogy amiket Putyin mond egy csomószor, hát azok persze sokkal közelebb állnak hozzánk, mint amiket az Obama mond. Oké, ez teljesen, én magam is idéztem már Putyintól. De azért ez 50 éve volt. Hát a nagyanyáinkat itt végerőszakolták. Meg itt 100-400 ezer magyar nő érintett abban a dologban, ami definiálhatatlan számunkra. Hát egy ilyen erőszakos cselekedet milyen indulatokat tud kiváltani ugye a társadalomban. Ezt föl se fogjuk ennek az egésznek az energetikáját, meg a valóságát, meg a mélységét. Na és akkor tudtam, hogy a Gyugyák, de lehet, hogy ebbe hülyeséget mondok most, akkor előre elnézést, de úgy tudom, vagy lehet, hogy nem a Gyugyák, hogy valami orosz csapathoz ment eljátszani. Ami azt mondom, hogy oké, vége a háborúnak, jó, most már szeressük egymás gyerekek, jó. És beírtam a Google-ba azt, hogy Gyugyák, meg hogy adomány. Mert hogy kíváncsi voltam rá, és őt se bántani akarom, ez a Gerazolishoz képest, ez minimál, ez tényleg csak úgy megjegyzem, hogy kerek legyen a történet, már amennyire ez a történet lehet kerek. Meg gondolom, majd leírjátok ide ezerszer, hogy ezek hogy vannak, ezek a dolgok, és meg az utolsó 12 éves is elküld a picsába engem, és Gerazoli honnan jött, és stb. Ő megtalálta Izraelt. Ezzel kezdtem a harmadik focis haverom is. Neki ez belefér, közben meg Nagy Magyarország van a avatarjában, meg mindenben. Na, beírtam a Gyugyák, meg adomány, és egy 2011-es cikk volt a legfrissebb, hogy ott adományoztak valamit. Nyilván arra számítottam, tudván, sejtvén azt, hogy itt milyen pénzeket keresnek a játékosok, hogy hát itt azért lesznek tálatok. YouTube-ra is beírtam mindenféleképpen, vagy valami videó, hogy így példát mutat, hogy akkor hozott egy csomó pénzt, és akkor gyerekkórház, árvaházak, amit mi 121 ezer forintot gyűjtöttünk össze a Funkadeli Facebookon összesen egy felvidéki árvaháznak, magyar árvaháznak, mert a magyar árvák is szlovák szülőkhöz kerülnek az esetek többségében, hogy ne mondjam, milyen sorsba szól az ember, sírás nélkül ki se bírja. 121 ezer forint az egy játékpénz, az egy focistán egy rúgás körülbelül, még ha a kaput meg se közelíti, akkor is. És nem találtam se cikkeket, se videókat, se semmi, és nem akarom a Gyugyákot ezzel bántani, és a fiamnak se fogom összetörni ezt a izét benne, mert nincs nála se itt az ideje, hogy ezekről beszélgessünk. Csak nem értem ezt a világot, és tudom, hogy egy idealista barom vagyok, de azt gondolom, hogy az aradiak is idealista barmok voltak akkor, mert odaálltak, és lelövették magukat azért. Mert egy szellemiség volt nekik a lelkükben. És sok várvédő kapitányunk, amikor már csak pár tucat embere maradt, akkor is megüzente a töröknek, hogy nem adja át a várat, és
hogy ne mondjam, hogy milyen történetek lehettek ott, akármilyen jó grafikái lehet a Hobbitnak, vagy a Gyűrűk Urának, ez egy lószar ahhoz képest, amit a mi őseink levágtak. Úgyhogy ez már túlmutat azon, hogy fáj a szívem, vagy vérzik a szívem, meg hogy stb. Stb. Sokat szorra kell elmondanom, mert tudom, hogy az sem elég. Mert ilyenkor, még ha írásban is ilyen hangnemet ütök, ilyeneket mondanak, hogy én mocskolódok meg, ilyeneket is. Ja, Istenem. Nem akarok mocskolni semmit. Meghallgattam Németh Sándornak a beszédeit nagyon sokszor. Beszéltem sok hídgyűlis emberrel, akik még a magyar zászlót, nem olyan az Árpádsávost, még a magyart is soknak tartják, meg minek mutatják. Sok szörnyű beszélgetésen vagyok túl. Imádkoznak ők Izraelért. Nem érdekli őket a palesztin gyerekeknek a sorsa. Nem érdekli őket az, hogy ott mi megy az utcán. Nem érdekli őket a gyűlöletkelte és a Netanyahunak a dolga, és semmi nem érdekli őket. És a magyar szurkolókat ilyen formán én nem tudom, hogy érdekli-e. Nem tudok ezzel az egészen mit kezdeni. Itt föl kell tennem a kezem, és azt mondani, hogy Feri, fejtegetted ezt a focis témát, érdekelt ez téged, de nincs tovább, mert ez már érthetetlen számodra. Mert igenis azt érzem, hogyha én tized ilyet csinálnék, hogy elmennék egy hídgyülekezetébe, vagy de mondom csak, de ne, ilyet ne is mondjuk, hát tized ilyen valamit én csinálnék, hát engem karóba húznának. Lehet, hogy butaságokat beszéltem, lehet, hogy nem is tagja már így gyülekezetének, lehet, hogy a Dzsudzsák szétadakozta az agyát, mondom, őt tényleg csak így példában említettem meg. Egyszerűen én így látom a világot, így gondolkodom. Ezek többnyire költői kérdések. Én imádkozom mindegyikükért. Én örülnék még annak is szerintem a maga módja, megnyernénk az EB-t, de még a VB-t is. Szépek azok a serlegek. Nyerjük meg. Pont itt van egy még egy puskás aláírásom is van. Ilyet is küldött az ég egyszer nekem. De ebből nem fog sarjadni semmi, amire nagy szükségünk lenne. Mert ez nem az a tisztaság, szerintem, és ez nem az az alap, ami nemzetünket borzasztó hamar, még a következő nagy világégés előtt pazira, de nagyon-nagyon iszonyat tempóba és minőségbe föl kéne, hogy építsük és húzzuk. Mindenkit elnézést kérem, aki úgy érzi, hogy az idejét raboltam. Nekem erről az egészről rohadt nehéz beszélnem, mert nem értem ezt az egészet. Nem akarok senkit sem megsérteni. Én gyanítom, hogy a hozzászólásokból sem fogom megérteni ezt az egészet. Nyugodtan küldjetek el a picsába, stb. Stb. Én nagyon nagy szeretettel fordulok mindenkihez. Tudjátok, hogy mennyi vitám és csörtén volt abból, amikor a sajtóban mindig csak a nácizás, meg a skinheadezés, meg a minden megy. Mert ugye a cigány gyerekek, akik tényleg olyan sorból a Kecskeméten, Szultán utca, Zsinór utca, stb. Ilyen helyekről jönnek ők. Őket megillett a változás joga, ugye ezt a sajtó soha nem feledi, és igaz is. De én a B középtől kezdve a mindenféle ilyen keményebb körökig, hogy úgy mondjam, egy csomó embert láttam onnan becsületes családapává válni, és történelmet elkezdeni olvasni, szép irodalmat, Jókaitól Veselényig, és a többi, és a többi. És ezzel csak annyit szeretnék mondani, pont tegnap, vagy valamelyik nap egy betyársereg taggal beszélgettem erről. És hát az igazság az, hogy a végén így ezekbe teljesen igazat adott nekem, hogy
hogy szellemiségében, megnyilvánulásainkban és energetikánkban ezáltal ebből fakadóan nagyon-nagyon-nagyon-nagyon méltó, sokkal méltóbbnak kellene lennünk a mi őseinkhez. Én értem a feszültséget, értem a frusztrációt, ami van bennünk, mert teljesen jogos, mert ott ütnek és írtanak minket az egész Kárpát-medencébe, még ebbe a csonka hivatalos Magyarországon is. Lapáttal, lapátnyéle, értem. De a méltóságunkat meg kell, hogy tartsuk. És én látom, még az utolsó, tényleg nagyon csúnyákat mondó, fröcsögő, skinhead gyerekbe is látom. Látom benne a nemes harcost. Ott van benne. Én biztos, hogy nem fogok elfordulni tőle egyiktől se. Ugyanúgy, ahogy a cigányvér gyerekbe is látom azt, aki becsült és tisztességgel tud élni. Pont ezért szoktam beszélgetni cigány gyerekekkel és a Szultán utcáról, meg skinhead gyerekekkel és a Széchenyi városból. Úgyhogy én látom bennetek a jót, kedves barátaim, és imádkozom azért, hogy lássátok ebbe a videóba azt, hogy ha más nem csak annyit, hogy nem akarok rosszat senkinek. De tökre örülnék, így ilyen szlengesen mondva, hogyha látnátok azt, hogy mennyire jót akarok a magyaroknak. Mert ez nekünk nem szabad, hogy elég legyen. Ilyen alapokra nem lehet építkezni. Nekem soha senki nem fogja azt elnézni, hogy én a így gyülekezetének a tagja lennék. És nem is szabad, hogy elnézzétek nekem, drága barátaim. És ezek példák, és mondom, ez csak a Gera Zoli, nem néztünk a többi fiú mögé, mondom, nem akarom újra ismételni. Ez így ebbe a formában nem Hungária. Pedig azért kéne tennünk, hogy az legyen.